Most volt egy elég hosszú szünet az előző videó óta. Sajnos Kuala Lumpurban megbetegedtem, és aztán elég sokáig beteg is maradtam, aztán a Judit is elkapta tőlem, pedig elég sokáig bírta. Megpróbáltunk felmenni a Kinabalu hegyre, még így félig betegen is, de sajnos minden rosszul jött ki. Végig rossz idő volt, második nap szakadt az eső, és második nap hajnalban fel se engedtek senkit a csúcsra, szóval meg se tudtuk próbálni rossz időben sem, hogy felmenjünk. Gyert, elindulunk a Mount Kinabalu felé. Meglátjuk, hogy mi lesz belőle, mert betegek vagyunk mind a ketten. Nem nagyon veszem elő a rendes kamerát, csak telefonnal lövöm ezt, mert esik az eső. Ilyen az idő sajnos. Erre a hegyre, amelyik egyébként Malajzia a legmagasabb csúcsa. Azóta pedig igazából nem történt semmi érdekes vagy különös velünk, nagyon nagy programokat nem szerveztünk. Először meggyógyultunk, ahhoz kellett egy kis idő. Annyira sok minden a környéken nincs, úgyhogy nagyjából az volt a rutin, hogy minden nap dolgoztunk, ettünk, és egy bizonyos ponton elkezdtünk megint futni. Ehhez megpróbáltunk erre alkalmas helyszínt keresni a városban. Találtunk is ilyet, például van egy öböl, ahol egész hosszan lehet futni, és egész jól is néz ki. Az volt az egyetlen probléma, hogy itt gyakorlatilag órami pontossággal délután 4 magasságában elkezd esni az eső, és akkor az órákon keresztül esik, és hogyha nagyon esik, akkor nem túl jó futni. A nap más szakában pedig, például délelőtt, amikor jellemzően mindig süt a nap, akkor meg túl meleg van egyszerűen. De találtunk a szemben lévő plázában egy 8. emeleti jó kis kondit, úgyhogy mostanában oda jártunk el, és akkor ott megy a futópad meg a lépcsőzés. Holnap megint megpróbálunk felmenni a Kinabalu hegyre. Kicsit hülyék vagyunk, de mert ugye ez még egyszer be kellett fizetni a permit árát, meg az egész tucnak az árát, és megint potenciálisan benne van a szenvedés, nincs rá semmi garancia, hogy ezen a hétvégén nagyon jó idő lesz, meg hogy felengednek a csúcsra, de remélhetőleg igen. Azért ahhoz elég nagy pech kellene, hogy 2 alkalommal is elmenjünk, és mindkét alkalommal zárva legyen a csúcsra vezető út, mert az évnek ebben a szakában jellemzően korábbi években 0 vagy 1 alkalommal zárták le havonta ezt az utat, úgyhogy szorítok magunknak. Megjöttünk a Nemzeti Parkba, úgyhogy most megcsináltuk a regisztrációt, és most egyelőre nagyon jó az idő, lehet látni a hegyet is, úgyhogy ez éles különbség az előző alkalomhoz képest. Most még taxizunk egyet feljebb. It's practically like coming home. For the lunch? Is it for the lunch? I'm gonna eat it right now. Yes. Every of the shelter. Yeah, we saw squirrels last time. Megyünk felfelé. Kb. 1800 méterrel fogunk 3300-ra menni majdnem. Ez egy 5-6 óra, hogyha nem megyünk gyorsan, és minek gyorsan menni. Sajnos most már kicsit befelhősödött az idő, de meg mindig sokkal jobb, mint legutóbb volt. Kinabalu hegy engedélyes rendszerben működik. Naponta azt hiszem 160-at adnak ki, és ebből finanszírozzák a parkot. Körülbelül 250 vezető van, mint megtudtuk, és szinte mindannyian helyiek, a hegy környékéről származnak, a duszunok.
Megjöttünk a 4-es kilométerkőhöz, 870 métert tettünk fel eddig, és itt állunk meg ebédelni. Van kis csomagunk, amit az elején kaptunk. Van banánom is, de ezzel kezdem. Aman ka na daw eh. Mahirin. Dia memang begitu. Yang tidak seberapa. Hát a középső szinteken itt délután most sincs túl sok szerencsénk a köddel. Szerencsére az eső nem esik, de valószínűleg ilyen 3000 méter körül ebbe az időpontba gyakrabban ködös, mint nem. Az a lényeg, hogy reggel ne legyen. Megjelent a nap. Nagyon változik, hogy milyen az idő. A csúcs alatt néhány száz méterrel még köd volt. Aztán a nap elfújt mindent. Gyönyörűen lehetett látni a hegy tetejét, verőfényes napsütés. Most ideértünk a menedékházhoz 3272 méterre, és itt most megint bekúszott a felhő, és totális köd van, és nem lehet semmit látni a hegyből. Itt vagyunk a menedékházba, megérkeztünk. Long time no see. Just 3 weeks ago. Yeah. Welcome to the Thanks. best house. Yeah. I already forget. What was it? Thank you in Dusun. Ponsico. Ponsico. Hi. Hi. This is us. 2 people. Ez itt a lakosztályunk. A szobatársaink még nem jöttek meg, még csak 2:30 van. And for today, we have a total of 169 climbers, which is a lot than usual. Thank you once again for listening. You may now begin your dinner. Just line up on my right. Like what? Like Mao Sorry? Like They actually posted that as a buffet dinner. You guys should do it. Bejelentkezés az ágyról, 5:30 múlt, úgyhogy 8,5 óra múlva kell felkelni. Látogassuk meg Juditot az alsó ágyon. You guys roughly know at about 2:30 in the morning what the temperature will be. I've seen it before at Indonesia. See. Hajnali 2 van, kb. Egyáltalán nem aludtam. Jött a reggeli, és aztán kiderül, hogy felengednek-e. Eléggé süvített a szél éjszaka. Ezért remélem, hogy felmehetünk.
Elindultunk. Most itt vagyunk az utolsó checkpointnál, ahol még ellenőrizték a kis bilétánkat, hogy legálisan vagyunk itt. Innen még 400 méter fölfelé, de még csak reggel 4 óra múlt. Úgyhogy a napfelkelt az még több mint 2 óra, úgyhogy felesleges sietni. Megálltunk inni. Felértünk Malajzia legmagasabb pontjára, Borneón. Most nem emlékszem pontosan mennyi, mert még a táblához nem értünk oda, és sor áll. 4082 talán. Szia Judit, nyilatkozz! Panjang barisan sudah. Megnéztem, illetve készült fénykép az előbb, oda mentünk a táblához, és 4095 méter. Rock climbing activity, but after the earthquake, the park ranger didn't allow us to do something like that anymore. Maybe. Most megyünk lefelé, már világos van. Itt elterül előttünk Borneo jelentős része. Jobb hátul, amit lehet látni, hegyet, az a második legmagasabb, 2600 valamennyi. Innen most még legyalogolni lesz legalább egy másfél óra. Aztán megint reggelizünk, és aztán még egy 5 óra le a park bejáratához. Aztán vissza Kota Kinabaluba, ami még 2 óra lesz. Sikerrel jártunk. Voltak kételjeim, mert éjszaka azért eléggé sivített a szél. Ahhoz képest nem volt annyira gáz, mint amire számítottam. Egyedül a leges legtetején, a csúcson fújt nagyon. Visszaértünk a menedékházhoz, de innen még hosszú kilométerek várnak majd a reggeli után.
honnan jöttünk, bár maga a csúcs nem látszik. Sokat másztunk tegnap és ma. Összepakoltunk, még reggelizni kell, aztán még 5 óra gyalogolás lefelé. De egyelőre nagyon jó az idő. Minden nagyon szép. Kicsit fáradtak vagyunk. Ezen nem segít ez a hajnali kelés, meg az alvás hiánya. Örülök, hogy visszaértünk.